Sok szeretettel köszöntöm nézőinket, én Göbi vagyok, kamera mögött pedig G, és ezen a napsütéses, gyönyörű tavaszi napon öröm van a szívünkben is, mert egy rendes autó mellett állunk, és egy rendes autót tesztelünk, ahol a kommentelők nem azt fogják kérdezni, hogy de mennyi idő alatt töltötted fel 10%-ról 80-ra? Egyébként elmondom, hogy a benzinkúton majdnem üres volt, és 1 perc 23 alatt töltöttem fel 100%-ra, aztán boldogan folytattam az utamat. Az autó egyébként egy Alfa Romeo Giulia Competizione felszereltséggel, és ezt lehet úgy tesztelni, mint egy igazi autót, mert ez egy igazi autó. Nem kell kombinált motor teljesítményről beszélni, hogy indulásnál rásegít a villanymotor, mert nincs villanymotor, egy generátor van benne, mint minden autóba, úgyhogy kicsit ez egy ilyen konzervatív teszt lesz, és még a futóműről is fogok beszélni, holott az újabb autóknál, a lelketlen újabb autóknál ez már nem is érdekli az embereket. Szóval még mielőtt nagyon beleszaladnánk a sűrűjébe, nézzük meg ezt az autót. Ez az az autó, amivel ha megyek a parkolójába a bevásárlóközpontnak, a 4 éves kisgyerek azt mondja, anya, milyen szép autó! Pedig nem tudja, hogy ez egy Alfa, nem tudja, hogy Cuore Sportivo, meg mit tudom én micsoda, egyszerűen látja, és azt látja benne, hogy szép, és azért szép, mert harmonikus. Tök szépek a vonalai, tök jók az arányai. Például egy dologra felhívnám a figyelmet, hogyha megnézitek az egész autót, tulajdonképpen gömbölyű. 2 olyan él van benne, ami tényleg egyenes és él. Az egyik az itt az oldalán, innen a Competizione felirattól jön, ide végig, de ez úgy van megcsinálva, hogy majdnem minden fényviszonynál alatta csinál egy ilyen elvékonyodó árnyékot végig, egész ide a kilincsig. Ez is a dinamikát adja, ahogy mint egy üstökös, amikor elszáll. Nagyon szép, a másik ilyen él pedig hátul a csomagtartó perem, ami tényleg olyan éles, hogy szerintem lakatos legyen a talpán, aki reprodukálni tudná, valószínűleg elemcsere lesz, ha valaki hátulról belerongyol, de az az él, az megint csak ad egy olyan vonalat, vagy egy olyan szemvezetőt a hátuljának, hogy nem azt a kopott szappanformát nézed, hanem azt látod, hogy ez egy ilyen, szóval szép, na. Ezen lehet vitatkozni, mert a szépség az mindig részben szubjektív, de olyan apróságok, mint itt alul ez a splitternek a csúcsa, hogy meg van csinálva, de nem egy fekete valami van oda rátéve, hanem a lökhárítóból jön ki, meg hogy megnézed az egész elejét. Először is, ha ránézel, rögtön tudod, hogy ez egy Alfa. Ez már sokat elmond, mert most megnézzük a parkolóba álló új autókat, aztán ember legyen a talpán, és a G a kamera mögött mosolyog, mert tényleg szoktunk így autóval menni, és akkor megy előttünk valami, és a Vályi Pista megszólal, mondd meg, ez milyen autó? Na, 3, 2, 1, és akkor ott, most ez a Brumbi, vagy a Bombora, vagy melyik is? Most ezt nem tudjuk. Ezzel ilyen gond nincs. Ezt meglátják, ez egy Alfa. Aki ezt nem látja, hogy Alfa, az eddig háttal ült a moziba nagyon. Mert a stílusjegyek, mert itt az eleje, ezt egyből látszik mindenhonnan, itt a Scudetto rajta, a megújult Alfa embléma, ami pont ezzel a Giuliával jött be a piacra, és terjedt el az összes utána következő modellen. Egyébként az autó 16-ban mutatták be, 17-ben tulajdonképpen mindent elnyert, amit el lehetett nyerni, kivétel az év autóját, mert ott lecsúszott a topról, második helyezett lett. Ez az autó minden egyéb helyen, akár a Car and Driver magazin, akár az Automotorunsport Németországba lenyomta a BMW-ket, meg a konkurensnek tekintett márkákat, mindenki kiemelt pár dolgot. 1. a forma, 2. a motorizáltság, 3. a futómű, 4. a belseje. És azért is érezhető, hogy kicsit így az emóció oldaláról közelítették meg a dolgot, mert mindenki mondta, amit én is el fogok mondani, hogy ha tényleg felvesszük a racionális szemüvegünket, és úgy nézzük ezt az autót, akkor nincs azon az összeszerelési szinten, mint mondjuk egy 3-as BMW. Nem adja azt a sziklaszilárdságot, vagy inkább úgy mondom, hogy mert nagyon kemény a futómű, meg masszív is az autó, ne értsetek félre, de azért csak megcöccen, megröccen, ami egy sziklaszilárd Audiba, vagy egy jól összerakott BMW-be nagyon-nagyon ritkán fordul elő.
De kezdjük az egyik lényeges résszel, mert ugye itt nem egy kefe nélküli villanymotor van, hanem egy 2 literes turbomotor, ami a munkakódja, amikor megjelent az európai modellnek, Giorgio volt, mennyire olasz, és hát gázkitámasztású, alumínium. Rögtön el is tudunk időzni itt néhány pillanatra a motortérbe. Alumínium, szilícium, magnézium ötvözető rugótornyok vannak, ugye a súlycsökkentés miatt. A súlycsökkentés szót még körülbelül 13-szor fogom mondani, mert sok helyen törekedtek erre, így a jármű össztömege ezzel a Q4 4-kerékhajtással, tehát a Q4-es felszereltség a 4-kerékhajtással mindössze 1660 kg, ami kevésnek minősül manapság. 4-kerékhajtás, 5 csillagos törésteszt, az nagyon kevés. Ilyen dolgokkal ugye az alumínium karosszéri elemek, az alumínium tornyok, ilyenekkel tudták megcsinálni. Na, de hosszmotor, hátsó kerékhajtás. Ez egy direkt befecskendezős turbomotor, multi-airnek is nevezik ezt is, mert ugye a szívó oldalon a szelepek nyitási magasságát elektrohidraulikusan vezérlik, tehát nincs folytószelepe a hagyományos értelembe véve, ezzel hatásfokot növelnek, és ez konkrétan 280 lóerős, 2 literes, 200 lóerőst azt már korábban kivezették, ebbe a 280-asba létezik még raktárról. És természetesen a QV, vagy Quadrifoglio változat, az a V6-os turbo motorral, de az egy másik liga. Árban is sajnos, de az tényleg egy másik liga, más konkurensekkel. Ez a direkt befecskendezős turbomotor. Ha kritikus akarok lenni, már pedig ebben a tesztben én elég kritikus leszek, mert ez tényleg egy jó autó, és egy jó autót ezt kritikával kell nézni. Nem olyan jó, mint mondjuk egy Integra Type R-nek a turbomotorja, mert az úgy pörög, mintha nem is turbós lenne, meg nem olyan jó, mint a Porsche Cayman 4 hengeres turbomotorja, mert az vidáman beleszalad a 7500-ba. Ez 5500-nál biztos, hogy elvált, és inkább ilyen nyomatékra hangolt motor. Hozzáraktak egy 8 HP 50-es CTF váltót, ugye hosszmotor, normál váltó, nem itt keresztbe kellett bezsúfolni. Tök jó össze van hangolva a nyomaték karakterisztikájával a motornak, és ugye megvannak a pedal shiftek, a kézi váltók a kormányon, majd azt is meg fogjuk mutatni. Tehát összességében ez egy tök jó motor. Ha valakit esetleg érdekel a fogyasztás, nekem így a teszten néha azért német autópályán mentünk, de ilyen 9 és 10 liter között jött ki. És azt mondom, hogy ez alá is le lehet vele menni, de azért ne felejtsük el, hogy 280 lóerős, ezeket a lovakat etetni kell, zap kell neki, az meg a benzin. És a benzin, itt még egy érdekes dolog, ugye ez is egy kopogásszabályzós, elég korszerű motor, és én azt mondom, hogy ezekben a motorokba mindenképpen prémiumot kell tankolni. Én az ÖMV-nél tankoltam bele 100-ast, és lehet, hogy csak szubjektív, de érezni, nem ott érezni, hogy erősebb lesz a kocsi, hanem ott, hogy lent nyomatékosabb. És meg is van rá a műszaki magyarázat. Ugye lent, amikor nyomatékot csinál a motor és kezd betölteni a turbókon, nagyon kopogás határa húzza az előgyújtást. És ez is annyira érezhető rajta, hogy mintha lejjebb is engedné a fordulatot a váltó, hogyha normál programba megy az ember, és nyomatékosabb. Aki megvesz egy ilyen nagyon szép és nagyon jó autót, az szállja már rá a pénzt, hogy prémium benzint tankoljon, és még egy csomó előnye is van a prémium benzinnek, például a kisebb etanoltartalom, meg a jobban tűri a hosszabb ideig tárolást is, úgyhogy mindenképpen érdemes így gondolkodni. Ne hagyjuk ki a racionális dolgokat sem, a csomagtartó méretét, de még mielőtt kinyitnám, csak ránézek erre a hátsó lámpára, meg erre az egész hátuljára, olyan szívesen idehoznám a Toyota CHR-nek a tervezőjét, és megmutatnám neki, Matsuhi, ez egy autó, így néz ki. Nem kell sok, kevés kell, de az legyen szép. Nem kell össze-vissza kaszabolni a hátulját, hogy úgy néz ki újkorában is, mint a totálkáros lenne. Legyen szép forma, mint például ez. Na mindegy. De tényleg olyan jó ránézni, nem beszélve a szalámiba vágott kipufogókról, ez a kis diffúzor imitáció, tehát annyira jól néz ki. Ez az egész autó egy igazi autó. És azt gondolná az ember, hogy hát biztos túl szép, akkor majd a hétköznapi használhatóság csorbát szenved.
Nem annyira. Annyi csak, hogy viszonylag kicsi ez a nyílás, de a csomagtartó az 480 liter, legalábbis ennyit ad meg a gyár, az úgy nagyjából pariba van az A4-es szedánnal, meg a 3-as BMW-vel. Talán azoknak egy picit nagyobb a nyílás, tehát könnyebb ide berakni a cuccot. Hát valami. Hát nézzétek meg ezt a hátulját, hát ez legalább valahogy kinéz. De tényleg ez az ív, meg minden. Én azt mondom, hogy inkább legyen ilyen, hogy itt kicsit tetriszezni kell a csomaggal, de amikor meg le van csukva, és nézed, azt mondod, ez az én autóm. Először nagyon kicsinek tűnik a lábtér, mert kicsi a távolság az ülőfelület meg az ülés között, de nagyon hosszú az ülőfelület, és ha rendesen ül az ember, nézzétek meg, én a 188 centimmel, saját magamra beállított között még egész jól elférek. Az ülés alá nagyon jó berakható a láb, de azért azt kell, hogy mondjam, hogy itt azért kompromisszumok vannak. Például a kardánalagút, ami tényleg kardánalagút, az elég széles, tehát ez az autó inkább 4+1 személyes, mint 5. De hát ez ilyen, valamié. De azt mondom, nem egy inkvizíció itt ülni végig, ki lehet bírni. Egyébként pedig a felhasznált anyagok, kiemelném a bőrülést, ez egy nagyon jó minőségű bőr. Ez a piros varrással elől és hátul is nagyon jó, ez ugye a Competizione extra felszereltsége, nagyon jól néz ki, szépen van megcsinálva, meg az egész úgy rendben van. Itt is van egy USB-ánk, tölteni, vagyis hát a normál USB csatlakozónk, szép, minőségi, de egyébként az egész autóra jellemző, hogy így nem spórolták el a dolgokat benne. És ahogy ide beülsz, megérkeztél. Ez az autó. Műszerfal, műszerek, kezelőszervek, kormánykerék, bőrborítású műszerfal, és az egész nagyon-nagyon jól néz ki. Nagyon. Ezen lehet vitatkozni, ez a nem tudom, ez az ilyen alumínium betétszerű, hogy ez most tetszik, nem tetszik, vagy valami karbonimitáció jobb lenne, vagy de minden esetre nem zongoralak. Ha megnézitek ezt az ülést, nagyon jó minőségű bőrből van. És tényleg ez valahogy így hozza, ez a perforáció, ez így hozza a Competizione-t, meg a gyönyörű varrott logó benne. A Competizione kint is, meg bent is a C betűn egy piros, ugye a szívszíne nagyon jó. Hogyha valahogy megfogalmaznék valamit így egy szóban a belsőről, akkor azt mondanám, hogy konzervatív. És ez az egyik legjobb jelző, amit adhatok a mai autók után, hogy ez tényleg egy konzervatív autó olyan szempontból, hogy rendes világítás kapcsolója van, rendes klímakapcsolói, az ülésfűtést odanézés nélkül egy gombbal be tudom kapcsolni, egy gombnyomással, a választókapcsoló is olyan, egy olasz zászló, az egész nagyon rendben van. Ha jobban a mélyére nézünk a dolgoknak, akkor nem akartam beindítani, csak ráadni a gyújtást, de a lényeg, hogy egy 8-szolos képernyő van, a kisebb változatoknál 6-szolos, amin megjelenik az összes dolog. Tulajdonképpen minden működtethető touchscreen-os is, illetve ezzel a kezelővel, amin nincs ilyen touch rész, de másrésztről meg eléggé magától értetődő az egész rendszere. Gyorsan is működik, és akkor, ha már a gomboknál járunk, itt van a DNA kapcsoló, ez is egy jó kis szójáték, a DNA ugye a génekre utal, a D mint dinamik, az N mint naturál, vagy normál, néhol így jelzik, az A pedig az advanced economy, azaz egy ilyen takarékos. Ha dinamikba kapcsolod, itt megjelenik a lengéscsillapító jele, amit ugyancsak egy mozdulattal ki tudsz kapcsolni, amit azért kell hangsúlyozni, mert itt a magyar utakon ennek az autónak egyébként is feszes és sportos a futóműve. Ha be van kapcsolva ez a kemény állása a lengéscsillapítónak, akkor igazán ráz, és nem idevaló. De, ahogy szoktam mondani, ez nem az autó hibája, hanem ezek az utak hibája. Idáig kellett volna eljutni az összes autóval, és ezeket a kapcsolókat, gombokat, mindent megtartani, mert ezek
nagyon jól kezelhető, jó minőségű kapcsolók. És eljutott a technika is, és eljutott a tudás is arra a szintre, nagyjából 2015-18-ra, hogy ez így meg lehet csinálni. Van egy adaptív képernyőnk, ahol megjeleníthető több információ, van egy virtuális kokpitunk, aminek külön kiemelném a műszeren a mutatót, a középső, ez ugye a klasszik megjelenítés, és olyan, mintha ez a fém befogója a mutatónak, valójában fém lenne, és tükröződik rajta a fény, tényleg olyan. Ráadásul, ahogy mozog a mutató, lehet érezni, mintha súlya lenne. Annyira jól megcsinálták, és érzik, annyira érzik az olaszok ezt, hogy nagyon jó. Tehát a műszerfal szerintem top. A kezelése, abban nem vagyok annyira biztos. A másik probléma meg a tárolók. Ugye itt van két ilyen italtartó, van itt egy nem túl nagy pakoló, elég kicsi a kesztyűtartó, tehát azért ilyen szempontból kicsit csorbát szenved, de emberek, amikor barátnőt választunk, akkor se azt nézzük, hogy hát kicsit túlsózza a bableves, de mindegy, nem baj. Van annyi pozitív tulajdonsága, annyi jó ennek az autónak, és hogy nem tudom, majd megmondom itt az utasnak, hogy fogja a kezébe a 1,5 literes kólás üveget, vagy nem tudom, megoldjuk. A lényeg az, hogy menjünk az autóval, és menjünk, és markoljuk ezt a nagyon jól formázott, nagyon jó fogású kormányt, ami egyébként ütközéstől ütközésig szerintem 2 fordulatnál egy picit még kevesebb. 2 fordulat ütközésről. Az egyik legdirektebb kormány, amivel mostanában találkoztam. És ugye nem csak az áttétele, hanem az érzése is nagyon jó. De erről menet közben szeretnék beszélni, mert ezzel a kocsival menni kell. Itt megérkeztél ide, beülsz, ez nem a sofőrös autó. Ezt vezetni kell. Ezt az autót vezetni kell, az tutiság. Megérkezett a simplebiztosítás.hu, ahol nagyon egyszerű újrakötnöd vagy megkötnöd a köteleződet és a kaszkódat. Ráadásul nem csak egyetlen biztosító termékeit látod majd, hanem számtalan kedvező ajánlat közül válogathatsz. És ami a legjobb, hogy a Simple appal egy helyen kezelheted autós ügyeidet. Emlékeztet a lejáratra, biteket gyűjthetsz a SimpleBit hűségprogramban. Mert a biztosítók az ajánlatot hozzák, a döntést viszont te. simplebiztosítás.hu. Rögtön, ahogy beülsz, alfások villogtatnak, hello. Rögtön, ahogy beülsz, rögtön érzed, hogy itt valami más. Tök mélyre ülsz, nagyon jó formázott az ülés, nagyon jó az egész ergonómiája, a kapcsolófülek azok ugye tömör alumínium, lehet érezni, hogy picit hűvösebb, mint a műanyag dolgok, és alapvetően nagyon jó az ergonómiája, kimondottan vezetésre van hangolva. Nagyon lapos az orra az autónak, nem is lehet látni a motorháztető vonalvezetését, és már amikor a motort néztük, akkor lehetett látni, hogy egész magasan van a motor, de az nem azért, mert a motor van magasan, hanem az egész eleje lapos, és tulajdonképpen kiemelkedik a motor a motortérből. Futóművét tekintve ez az autó hozza azt, amit az összes műszaki dolgán lehet látni, hogy egyszerűen nem spóroltak el belőle semmit. Ez az autó nagyon-nagyon magas fejlesztési költséggel készült, nagyon sok pénzt költöttek rá, nagyon nagy tervek voltak 2016-ban, illetve előtte a tervezésénél, és tényleg vissza akarták hozni azt, amiről az Alfa szólt, a sportosság, a brilliáns műszaki megoldások. Ne felejtsük el, hogy nagyon hamar volt az Alfának például változó szelepvezérlése, tényleg nagyon korán. Aztán ez, hogy nem spóroltak el semmit, ez mindenen meglátszik. A futóműve is elől keresztlengőkaros, dupla keresztlengőkaros, hátul
multilink, többlengőkaros futóműve van, nem megúszós, megferzom, meg hátul ilyen csatolt, hosszanti, véletlenül se. A fék is elől, Brembo gyártmányú, mivel ez a Competizione modell, ezért pirosra festett, Alfa Romeo felirattal, de 4 dugattyús, könnyű fémnyereg, hátul is jó, viszonylag nagy fékek vannak rajta, a fékre nincs panasz. Ugyanúgy, ahogy a futóműre sincs panasz. Nagyon jól megcsinálták az autót, nincs semmi elspórolva. Külön ki szeretném emelni, ugye ez a Q4 modell, ez 4 kerékhajtású, hátra egy kardán megy, ami karbon, figyelek, karbon, tehát nem fémből van, hogy könnyű legyen, kis tehetetlenségű, és a hajtás az tulajdonképpen úgy van hangolva, hogy ez egy hátsó kerékhajtású autó, 2,5%-kal túlhajt a hátulja, és alulhajt az eleje, ezért normál körülmények között mindig úgy lehet érezni, mintha tisztán hátsó lenne. A különbség akkor kezd jönni, amikor kipörög a hátulja, és bekapcsolja az elejét is. Most a bekapcsolja, azt értsétek jól, nem arról van szó, hogy kapcsolgat, mint valami Haldex, hanem elkezd hajtani elől is. Ez kifordulásoknál, körforgalomnál mindenhol észre lehet venni, hogy ez valójában egy hátsó kerekes autó. Olyannyira, hogy ugye 100%-ot küld hátra, és a hátsó hajtás megcsúszásakor, vagy a hátsó tengelyen lévő kerekek megcsúszásakor előre 60%-ot tud vinni. Ez minden esetben érződik. Ez egy easy-vérig klassz hátsó kerékhajtású autó. Ezért aztán nehéz is összehasonlítani bármivel, mert ugyan összkerékhajtásosok vannak, például a BMW-nek is az iX Drive-ja, de az nem ilyen hangolású, nem ennyire jó. Tehát én BMW-ből hátsó kerekest vennék, Alfából ez a 4 kerekes, ez egy jó opció, mert ez tényleg hátsó kerekesként viselkedik, de ha szükség van rá, ugye 4 kerék meghajtású. Brilliánsan van hangolva a futómű, azért ne felejtsük el, hogy minden műszaki megoldásnak, jó műszaki megoldásnak vannak hátrányai is, nincsenek előnyök hátrányok nélkül, szoktam volt mondani. Ugye ez is egy olyan kemény futómű, ami a kicsi mozgásokat egész jól elnyeli, tehát azt lehet mondani, hogy komfortos, már amennyire ez komfortos lehet, de ha ezeken az igazi jó magyar utakon megy, akkor olyanokat dobol, meg olyanokat dobbant, hogy megfájdul az ember szíve. De, mint mondtam, ez nem az autó hibája, ez a magyar utak hibája. Így módon aztán, hogyha átkapcsolja az ember a DNA kapcsolót dinamikba, megjelenik a fordulatszámérő 1-jel, visszatesz a sebességváltó is, érdemes kinyomni softba a csillapítást, mert egyrészt ilyenkor se soft, hanem igazán sportos és nagyon jó futómű, másrészt meg ezeket a magyar utakat jobban tolerálja. Tehát ha átteszi az ember sportba, akkor megváltozik a karaktere az autónak, a váltásoknak, és ennek az autónak ez való tényleg. Fordulaton tartja, visszakapcsolgat, nagyon jó, és nem tudom mennyire jön át így a mikrofonon keresztül, de jó hangja is van, tehát nézzétek meg. De azért vegyük észre, hogy 5005-nél elvált, tehát nincs a nagy üveg, itt meg vár, fenntartja a fordulatot. Jaj, gazdám, mi lesz, megyünk még? Nem, most nem megyünk vissza, és teszem normába. Fenntartja a fordulatot, nagyon jó, és ha mondtam, hogy kritikus leszek most is, a váltó programozása nem a legjobb. Picit gondolkodik, van egy kicsi spétje, vannak ennél jobb váltók, de nem rossz, semmiképpen nem rossz, élhető, és ez az autó kívánja a kanyarokat ezzel a futóművel, karosszériadőlés 0, és nagyon jó, ott van az úton végig, és jó visszajelzés is jön a kormányra, amikor így húzod bele a kanyarba, és érzed, hogy tapadás határa kezd jönni, valahogy a kormányon is lehet érezni. Szóval azt mondom, és kimerem mondani, hogy az egyik legjobb kormány, ami így az elérhető áru autók között megtalálható. Most az egy dolog, hogy mit jelent az, hogy elérhető áru, mert ez az autó így 30 000 kilométerrel, vagy 36 000 kilométerrel 17 millió forintért megkapható, és amióta nálam van, én nézem a kocsi.hu-t, amikor legutóbb néztem, akkor benzinesből
90-valahány darabot lehetett találni a kocsi.hu-n, és ebből elég sok volt a 280 lovas, és olyan 14 millió körül volt egy kompetíciónál is, ami ugye a bőrműszerfal, meg a piros nyergek, meg egy csomó plusz még az Intenza felszereltségen felül, és ez nem ilyen nőbutító hülye duma, hogy ennek az autónak meggyőződésem, és biztos vagyok, hogy ahogy telik az idő, úgy fog felfelé menni az ára. És meg is mondom, hogy miért. Azért, mert ebbe az autóba még beletették azokat a konzervatív értékeket, azokat a műszaki megoldásokat, amiket az újabb autókba elpróbálnak maszkolni, ilyen futófényekkel, 256 árnyalatban állítható hangulatfénnyel, meg mindenféle olyan dolgokkal, ami filléres, de valójában az autóhoz és az autózáshoz, mint olyanhoz semmit nem tesz hozzá. Az, hogy most itt a lábfény beállítható hupililától kezdve a türkiszzöldig, az nekem semmit nem ér. De az, hogy egy autónak ilyen futóműve van, ilyen kormánya, és ilyen direkt bevillant a stabilitáskontroll, ennyire direkt a kormányzása, a futóműve, ez igen, ez az autó, ezek az autók. Ezt kellett volna vinni egész 2011-2-5-től egész máig, és akkor lennének jó autók, de nincsenek, eltűntek. Éppen ezért ennek az autónak biztos vagyok benne, hogy egyrészt tartani fogja az értékét, mert mindig lesznek olyan emberek, akik szeretnek autót vezetni, és szeretik az autózást, tartani fogja az értékét, és ahogy jelennek meg ezek a jellegtelen, egyforma, szélcsatornában szabott, de szinte azonos formájú autók, elektromos, meg plug-in hibrid, meg mindenféle motorral, annál inkább hangsúly helyeződik ezekre a műszaki megoldásokra, ami ezeken az autókon van. És már nagyon-nagyon-nagyon kevés van, mert mindenki megy el ebbe az irányba. A nagy tablet, a sok gomb helyettesítő, érintő dolgok, és itt megvan minden. Itt jól érzed magad, ha szereted az autót egy kicsit is. Én nagyon jól érzem magam ebben az autóban. Mutatok itt egy gyorsulást, átteszem dinamikba. Csak annyi hangja van, amennyi kell. Nagyon szépen szól a motor, 5005-nél elvált, hát ez ilyen, nem egy ilyen nagy fordulatú motor, de azért a 400 Nm 2500-tól, sőt, 2500-tól végig ott van, és azért ez a dinamika elég jó, amit ez az autó tud. P0-k vannak rajta, Pirelli P0, 225-ös, nem olyan nehéz az autó, nagyon jó megy. És nézzétek, megérkezek orral egy ilyen féktávra, az agyad előre megy, akkor átfog. Nagyon jó a súlyelosztása is, ez egyszerűen egy jó autó. Ezt lehet így mondani, lehet úgy mondani, de ez egy jó autó. Mindig kérdés, hogy mennyi az annyi, úgyhogy ezt most nézzük meg az Autoleasing kalkulátorán, az Euroleasingnek. Beírjuk, hogy ez egy 2024-es modellévű autó, a teljes vételára, ha lenne ilyen újban, akkor az 21 millió lenne. Hasonlók vannak egyébként raktáron, személygépkocsi. Alfa Romeo akció van, úgyhogy azt kiválasztjuk, Alfa Romeo akciót. És társasága hitelfelvevő, nyílt végű, rögzített, és hát 10 millió körül belerakunk, 5 évre nyugodtan felvehetjük, és akkor a
teljes hiteldíj mutató 7,5% és 83 000 forint nettó törlesztővel tudjuk, ajánlatot kérek, hát igen. Úgyhogy ebből a nagyon szép Alfából raktári autókat még meg lehet venni. A gyártó csökkentette a modellpalettát, mert dízel és a QV kapható a V6-os motorral, ami szintén egy nagyon jó autó, de egy másik árkategóriában mozog. Úgyhogy raktári autókat tudtok még megvenni, meg hát ugye a használt, mint mondtuk, az egy opció lehet, és nem butításképpen mondom, de tényleg ezt gondolom, és majd 10 év múlva, ha visszanézitek ezt a tesztet az internet bugyraiból, majd azt fogjátok mondani, hogy na lám, Göbinek igaza volt, mert ez az autó nagyon jól fogja tartani az értékét, később pedig fel fog menni, és azért fog felmenni, mert a konkurensek egyszerűen lecsúsztak, illetve nem ebben az irányban mentek el, mint ahogy az Alfa. Az Alfa, amikor megcsinálta ezt a faceliftet, azon túl, hogy szép maradt, belül csak annyit változtatott, hogy aki szereti az autót, meg a szó klasszikus értelmében vett autózást, az jól érezze magát. Nem egy óriási tabletet csinált, csak korszerűsítette. A műszerfal is egy olyan virtuál cockpitot kapott, ami nagyon jól néz ki, beállítható, minden adat megvan, mindent tud, de kicsit olyan klasszikus és klasszikusan gyönyörű. Úgyhogy én boldog vagyok, hogy ezt az autót letesztelhettük, nyilvánvalóan a QV a csúcsmodell, de akár használtan a 2 literes változat, illetve a 200 lóerős változat, illetve ez a 280-asok bőven elegendők, nagyon jó autó. Reméljük valamennyire átjött nektek is, főleg a hangja, úgyhogy köszönjük szépen, hogy velünk voltatok, kamera mögül G búcsúzik, én pedig innen. Iratkozzatok fel a csatornánkra, klikkeljétek be a harangot, szeretnénk még ehhez hasonló nagyon jó autókkal jönni. Sziasztok! Ha tetszett a videó és támogatni szeretnél minket, várunk szeretettel a Donablin, ahol még több tartalmat nézhetsz tőlünk, azonban egy sima lájkkal és feliratkozással is tudod segíteni a munkánkat. Köszönjük a figyelmet!